áldás békességet kívánok minden kedves testvéremnek, ünnepélyünk tanító kezdetén. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm először is az iskolák valamennyi tanulóját, különösen is azokat, akik először vesznek részt tanító Isten tiszteletünkön. Nagy szeretettel köszöntöm a kedves pedagógusokat, a szülőket, nagyszülőket, családtagokat és nem utolsó sorban gyülekezetünknek minden tagját. Isten szent lelke, tegye áldottá Isten tiszteletünket, erősítse bennünket hitünkben és reménységünkben. Ünnepi Isten tiszteletünk kezdetén a 105. Zsoltárunk első versét énekeljük el. 105. Zsoltár első verse így kezdődik: adjatok hálát az Istennek, imádkozzatok szent nevének.
Úgy szerette Isten ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta érte, hogyha valaki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami mennyei atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Ünnepi Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése jöjjön az Istentől, aki teremtett, fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Amen. Kedves ünneplő gyülekezet, hallgassuk meg Istennek hozzánk szóló szent igéjét, úgy, amint az írva megtalálható az 51. Zsoltárunknak a 12. versében. Ez a tanévünknek, az új tanévünknek a választott igéje, így szól a választott ige Zsoltárok könyvéből, az 51. Zsoltár 12. verséből. Tiszta szívet teremts bennem, Istenem, és az erős lelket újítsd meg bennem. Kedves ünneplő gyülekezet, kedves tanulók, kedves szülők, néhány perc múlva hivatalosan is el fog hangzani egy mondat, az igazgató néni fogja elmondani onnan középről, hogy a 2024-es, 2025-ös tanévet ünnepélyesen ezennel megnyitom. Megnyitjuk a tanévet, tanévnyitó istentisztelet van, mert már minden kész van. Nem csak az idő jött el, hanem biztos vagyok benne, hogy otthon szépen bepakolva ott vannak már az iskolatáskák. Megvannak a szépséges iskolatáskák, benne vannak füzetek, megvannak a tankönyvek, minden diákunk megkapta a tankönyveket. Biztos, hogy a toltartó az most van a legszebb állapotában, még használat előtt, úgy előkészítve, ahogy annak lennie kell. Van iskolatáska, füzet, könyv, toltartó, itt ülnek mellettetek a kedves tanítónénik, a tanárnénik, tanárbácsik. Hát feltehetjük a kérdést, hogy kell-e még valami a tanévhez? Hát azt mondhatjuk, hogy megvan minden. De hát úgy gondolom, hogy bizony kell még valami. Azt szoktuk mondani, amikor valami nagyon szuper dologra készülünk, hogy hú, ezt úgy szívvel, lélekkel csináljuk. Igen, kell még valami. Kell a szív, és kell a lélek. Nem elég, hogy ott vannak a füzetek, a tanszerek összepakolva, hogy megvan már a benti cipő reménység szerint mindenkinek. Kell még valami. Kell a szív, és kell a lélek. Mit jelent az, hogy valamit teljes szívvel, lélekkel csinálunk? Hát mondhatnánk azt is, hogy teljesen odafigyelve. Mondhatnánk azt is, hogy örömmel, hogy lelkesen és lelkiismeretesen. És a választott tanévünkben, a választott igében, a tanév igéjében benne van ez a két szó. Szívvel, lélekkel. Benne van szív és lélek. Azt mondja Isten igéje, hogy tiszta szív. Hát úgy gondolom, hogy ha a tanszerekre néztek, az most még tiszta minden. A leginkább vadonatúj, még minden, de ami esetleg tavalyról megmaradt, az is egy kicsit áttisztogatva ott várja a tanévkezdést. És remélem, sokan vagytok, kedves tanulók, olyanok, mert mi felnőttek között is, köztünk is vannak olyanok, akik nagyon szeretünk új füzetet elkezdeni. Finom illata van egy új tanszernek. Olyan jó, amikor nincs még semmi, nincs benne egy gyűrődés sem, egy felesleges vonal sem, egy hiba sem. Teljesen új, valamibe belelapozni, újat kezdeni. Milyen jó az, kedves tanulók, hogy nem kellett a tavalyi füzeteket kiradírozni. Nem kellett áthúzgálni, nem kellett kijavítani. Mert van új, ott van számotokra az új füzet. És
Így tud Isten minket is megújítani, tiszta szívet teremteni. Nem hiszem, hogy örülnétek annak, hogyha a másodikosok az elsős füzetet kellett volna kiradírozni minden írást, és minden évfolyamra igaz, hogy elő kellett volna venni a tavait, hát egyrészt nyomot hagy, nem is lehet eltüntetni, hát másrészt ott vannak az eltüntethetetlen gyűrődések, foltok, néha felesleges rajzok, nem lehet újat csinálni a régiből. És ilyen a mi szívünk is. Ott vannak a tavalyi régi mulasztásaink, ott vannak a foltjaink, ott van az elmúlt tanévben kialakított, lehet, hogy néha egy-egy rossz szokásunk, ott van egy-egy elkövetett, hát csínytevés, vagy még talán annál is rosszabb dolog. Ott van mulasztás, ott van elégedetlenség, ott van harag a szívünkben. És olyan jó az, hogy Isten újat akar ajándékozni. És ezt csak ő tudja megtenni. Tiszta szívet teremts bennem. Teremteni csak Isten tud. Tiszta szívet teremts bennem, Istenem. Ehhez kell a bűnbánat. Mi az, ami rossz volt ott a szívünkben? És a tiszta szívnél van megbocsátás, az Istennel való helyreállított kapcsolat lehetősége. És ez nem bennünk van, ezt egyedül Isten tudja nekünk megadni Jézus Krisztus áldozata által. Mert hogy Isten kegyelmét nem tudjuk olcsóvá tenni, nem tudjuk kiradírozni, nem tudjuk átírni mindazt, ami elromlott, amit elrontottunk, azt mi kell tudjuk, hogy Isten elítéli a bűnt. De olyan jó azt is tudni, hogy Isten nem elnéző Isten. Nem olyan, aki majd addig, amíg mi valami rosszat csinálunk, ő elnéz, egy másik irányban néz, és engedi, hogy mi folytassuk a dolgainkat. Ő nem elnéző. Ő megbocsátó Isten. És nélküle nem lehetne tiszta a szívünk. Aki szereti azt, hogy újat kezdünk, és új füzetek, és tiszta dolgok vesznek körül, mennyire fontos meghallani ezt. Tiszta szívet teremts bennem, Istenem. Hogy van lehetőségünk tiszta szívvel kezdeni ezt a tanévet. És ott van a folytatásban az erős lélek. Hát kérdezhetnénk, miért van rá szükség? Miért kell az erős lélek? Miért kell ilyen lelki dolgokról beszélni? Nem csak azért, mert mi egy egyházi, fenntartású intézmény vagyunk, hanem azért is, mert tudjuk, hogy a tanévhez nem elég a szuper, gyönyörű iskolatáska. Nem elég, hogy ott vannak a friss füzetek, hogy ott vannak az új tankönyvek betéve, ott vannak a szépséges írószerek, mert maguktól nem fognak írni azok a gyönyörű ceruzák, tollak. És bizony néha még a mi akaratunk is kevés, hogy írjunk. Kell az akaraterő. Kell az, hogy szorgalom legyen, hogy lelkesedés legyen, hogy valóban akkor is, amikor már megkopnak az első napok izgalmai, akkor is azt tudjuk mondani, hogy szívvel, lélekkel akarom ezt a tanévet végigcsinálni. Lelkesen, lelkiismeretesen, szorgalmasan, megújult akarat erővel. És ha figyelünk egy picit az igére, azt mondja az igénk, hogy az erős lelket újítsd meg bennem. Vagyis nem a semmiből adjál, hanem ezek szerint már úgy vagyunk Isten által megalkotva, hogy erős lelkünk van. Erős, és jó a kis szójátékunk, hogy lehet erős iskolai lelkületünk is. Bizony ez is megfárad néha. Elveszíti a hangulatát, elveszíti a lelkesedését. És mit tudunk tenni olyankor? Azt mondani, az erős lelket, az erős akaraterőt,
Újítsd meg, Istenem! Ez lehet egy gyönyörű imádságunk is, így a tanév elejére, és lehet egy olyan útra való, amit oda a gyönyörű, szép iskolatáskátokba, de leginkább a szívetekbe bele is tesztek. Szívvel, lélekkel induljunk ennek az új tanévnek. Tiszta szívvel és erős lélekkel. Így áldja meg a mi mennyei atyánk mindannyiunknak az életét. Amen. Helyünkön maradva emeljük fel szívünknek gondolatait imádságban Isten felé. Szerető mennyei édesatyánk, olyan nehéz megtapasztalni azt, hogy sok mindent nem tudunk mi irányítani. Nem tudjuk irányítani az időnek a múlását, mert úgy gondolom, hogy mindannyian egy-egy olyan nyári élményünk során, ami talán a legszuperebb volt, megállítottuk volna az időt. De nincs a mi birtokunkban ez. Az idő halad, elmúlt a naptári nyár, a meleg velünk van még, de lapozni kellett, szeptember elseje van, és ahogy a Biblia megírja, mindennek rendelt ideje van. Rendelt ideje van a munkának és a pihenésnek is, és köszönjük, hogy a te megtartó kegyelmed őrzi ezt a rendet. És őrizni is akarod, hogy megtapasztalhassuk, hogy ezután több a munka, kevesebb a pihenés, de minden tanúra után következik egy kis szünet, egy kis játék, minden szorgalmas hétköznap után eljön a pihentető hétvége, hogy te ünnepekkel fogsz megajándékozni bennünket, amikor nem csak a testünk, hanem a lelkünk is megújul. Mennyei édesatyánk, köszönjük, hogy a te kegyelmed ilyen bölcsen határozta meg, hogy váltja egymást, hogy mindennek rendelt ideje van. Köszönjük azt is, hogy te kész vagy a mi erős lelkünket újra és újra megújítani. Ezért kérünk, hogy tölts be minket lelkesedéssel, most itt a tanév elején. Bár lehet, hogy a tanévzárókat jobban szoktuk szeretni, hallani azt, hogy vége a tanévnek, de hát így haladunk előre. És köszönjük, hogy haladhatunk előre, hogy megőrizted a mi egészségünket, megtartottad az életünket, és új feladatokat és új célokat adsz nekünk, amik felé a te kegyelmed vezet minket. Téged kérünk, hogy a te áldásod kísérjen az új tanév minden napján. Te lelkesítsd a diákokat, a pedagógusokat, a szülőket, hogy mindannyian tudjunk minden reggel ezzel fohászkodni hozzád. Tiszta szívet teremts bennem, Istenem, és az erős lelket újítsd meg bennem. Így hallgass meg könyörgésünket, a hangosan elmondott szavakat és a szívünk mélyéből hozzád felszálló hálaadásokat és könyörgéseket is. Hallgass meg Jézus Krisztus érdeméért. Hallgass meg, amikor családtagjainkért imádkozunk, akik nincsenek most mellettünk, hogy a te megtartó kegyelmed őrizze őket is. Téged kérünk, mennyei édesatyánk, hogy gyógyítsd a betegeket, akár kórházban, akár otthon, testi vagy lelki gondokkal küzdenek. Vigasztald a gyászolókat, a szomorkodókat, és a te jelenléted, az kísérjen gyülekezetünk minden tagját. Hallgass meg imádságunkat Jézus Krisztus érdeméért, most és örökkön örökké. Amen. Mondjuk el együtt az Úr Jézustól tanult imádságunkat, fennállva, hangos szóval. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vidd minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az adakozásról és az egymással való közösségvállalásról ne feledkezzünk el, mert az ilyen áldozatokban gyönyörködik az Úr.
Mindezek után Isten békessége, mely minden emberi értelmet felülhalad, őrizze meg a mi szívünket és gondolatainkat a Krisztus Jézusban. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét, és fogadjuk szeretettel Nagy Fekete Zsuzsanna tanárnő tolmácsolásában egy éneket, aminek a vezér gondolata a tanév igéje. Teremts bennem tiszta szívet, ó Uram, s az erős lelket újítsd meg bennem. Teremts bennem tiszta szívet, ó Uram, s az erős lelket újítsd meg bennem. Nevessél engem a te orcád erőn, szent lelked ne vond meg tőlem. Támogass az engedelmesség lelkével, szabadításod örömét ad nekem. Nevessél s az erős lelket újítsd meg bennem. A tanévnyitóra készülve a 206. dicséretünknek harmadik versét énekeljük el. 206. dicséretünk harmadik verse így kezdődik. Zengjen minden szívben boldog hálaének a világ teremtőjének. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm
iskolánk ünnepi tanévnyitóján a fenntartó gyülekezet nagytiszteletű lelkipásztorait, a presbitérium, a gyülekezet tagjait, pedagógusokat, szülőket, családtagokat és benneteket, kedves erős diákok. Amikor az Erős Lajos Református Általános Iskola és Óvoda honlapjára látogatunk, a kezdőlapon a nyári tábori élmények fogadnak bennünket, úgy, ahogy most a kivetítőn is látszik. Nagyon jó felidézni a nyár vidám pillanatait, az erős tábor gazdag programjaival, a bringás vándortábor képeivel, pedig a Felső Tiszavidék és a Bükk-Attelek környékére látogathatunk. A kezdő oldalon mindig megtalálható a tanév választott igéje. Így van ez most is. Aki már most odalátogat, olvashatja azt a vezérgondolatot, ami közösségünket erősíti a tanév folyamán. Kedves elsősök! Hálás vagyok, hogy itt köszönthetlek ma benneteket, iskolánk teljes közössége előtt. Mindig nagyon megható pillanat, amikor a nyolcadikos tanulók kezét fogva léptek be a templomba, szüleitek, családtagjaitok, az iskola és a fenntartó gyülekezet nagy-nagy örömére. Én még emlékszem arra, amikor a mostani nyolcadikosok vonultak be ugyanígy, az akkori nyolcadikosok kezét fogva. Szeretettel köszöntöm az első A és az első B osztály tanulóit. Kívánom, hogy érezzétek jól magatokat ebben a biztonságos és szeretetteljes közösségben, ahol már nagyon vártunk benneteket. Szeretnélek benneteket és a tanítónéniket név szerint bemutatni. Kérem, hogy az az elsős kisdiák, aki hallja a nevét, az bátran emelje fel a kezét. Az első A osztállyal fogom kezdeni. Osztályfőnök Vas Judit, tanítópárja Kisné Bene Ágnes. Bagdi Dávid. Baranyai Csenge. Berec Hunor. Darai Ajna Edina. Kárai Flóra. Kárai Rella. Kerékgyártó Zsejke. Kotric Léna. Mészáros Regina. Nagy Máté András. Nagy Nikolett Zara. Radics Janka. Szabó Elizabet. Szabó Levente. Szőnyi Soma. Szűcs Konrád. Tóth Nándor. Varga Vince. Veres Judit. Veres Lőrinc. Az első B osztály következik. Osztályfőnök Farkasné Gál Edit, tanítópárja Mile Judit. Balogh Barbara. Borsi Jászmin. Csontos Szabolcs Sándor. Erős Sára Ibolya. Faragó Tamás. Horváth Alex Vencel. Jenei Noel Milán. Kárai Dominik. Keresztesi Franciska. Király Bence. Lázók Botond. Mile Hetti. Mile Zoltán. Szabó Attila. Szekrényesi Norbert. Varga Márk. Zagyva Zétény. Nagyon ügyesek voltatok, meg is dicsélek benneteket rögtön a tanévnyitó napján. Szeretettel köszöntöm a felsőbb évfolyamokra érkező új tanulóinkat, a 3. A osztályban Boros Árpádot, az 5. A osztályban pedig Nagy Fanni Lucát. Köszöntöm a többi évfolyam diákjait és az osztályfőnököket is. A 2. A osztályt, osztályfőnökét,
Nagyné Bagdi Angelikát, tanítópárját, Szabó Mariant. A harmadik osztályt, osztályfőnökét Szélné Szabó Juditot, tanítópárjával, Fekete Lászlónéval. A negyedik osztályt, osztályfőnökét Kisné Balla Krisztinát, tanítópárjával, Tótné Fórián Erikával. A felső tagozatosok következnek, ahol az osztályfőnököket és azok helyetteseit is mondom. Az ötödik osztályt osztályfőnökével Miletünde Enikővel és Kolozsi Lajossal. Hatodik osztály Mosolygó Márta osztályfőnökkel és Nagy Fekete Zsuzsannával. A hetedik osztály osztályfőnökével Kisné Csőke Katalin és Demeter Dorottyával. Hetedik B osztály osztályfőnökével Ferenci Ritával és osztályfőnök helyettesével Pelláni Ábrám Anikóval. És végül, de nem utolsó sorban a 8. osztályt osztályfőnökével Keserű Attilával és a helyettesével Rászné Kövesi Klárával. A gyülekezet és az iskola közössége előtt is megköszönöm Kisné Bene Ágnes 7 éven át tartó áldozatos munkáját, melyet igazgató helyettesként végzett, és kívánom további sikereket, új élményeket az első osztályban. Ettől a tanévtől Miletünde Enikő fogja ellátni a továbbiakban az igazgató helyettesi feladatokat, sok erőt kívánunk neki is a munkájához. Kedves gyerekek, ahogy a szemetekben nézek, látom a nyár örömeit, élményeit, de már láttam kíváncsiságot is, ahogy gyülekeztünk a templom előtt, és ezek már az új tanévvel kapcsolatosak. Az új tanév kezdete egyszerre jelenti a hagyományokkal és az újdonságokkal való találkozást. Egyik tanév sem olyan, mint az előző. Ebben a tanévben több olyan program vár rátok, amely visszatérő és sokak által kedvelt, és hogy csak egy kis ízelítőt áruljak el, ha az őszi eseményekre gondolunk, akkor a népmese napja, a horgászverseny és a diáksport napja már ismerős számotokra, de újdonságokkal is készülünk. Például izgalmas programokkal csatlakoztunk a kutatók éjszakájához. Készül a médialabor, és decemberben újra lesz erős gála. Kedves szülők, köszönjük, hogy ránk bízzák gyermekeiket, számítunk az együttműködésükre az egész tanév folyamán. Fontos, hogy közös gondolkodással legyünk, melynek fókuszában a gyermek fejlődése áll. A fenntartó egyházközség, a pedagógusok és az iskola minden dolgozója azon munkálkodott, hogy minden készen álljon a gyermekeik fogadására. És a várva várt mondat következik. A 2024-2025-ös tanévet megnyitom. Reménnyel, hálával, imával és szeretettel induljunk az új tanév felé. Végül fogadják szeretettel Mile Hetti első B és Veres Lőrinc első A osztályos tanulók szavalatát. Szalai Borbála, legyen öröm a tanulás. Hangosabbak ma az utcák, gyerekektől népesebb, még ma a nap is valahogyan szebben ragyog, fényesebb. Izgatottan várt e napra minden kezdő kisdiák, az iskola előttük is kitárja a kapuját. Megtanulnak betűt vetni, a tétova kiskezek, csengő-bongó szép szavakkal telnek majd a füzetek. Ma, amikor útnak indul a sok kicsi iskolás, kívánjuk, hogy öröm legyen számukra a tanulás. Még robognék a kis vonattal, még ringatna a hajó, az árnyékban társasozni, beszélgetni volna jó. Elsuhant a rekkenő nyár, elköltözött máshova, s újra nyitja kapuját az általános iskola. Kinőttem az óvodámat, végre iskolás vagyok, a bátyám megígérte, segít majd, ha elakadok. Megtanulok fejen állni és angolul beszélni, saját kóddal fogok majd a Teams-re én is belépni. Most már végre nekem is lesz iskolai fizetem, biztos kapok piros pontot, hogyha szépen vezetem. Gyűjtök nyomdát, ötösöket, szorgos leszek, ígérem, jó tanuló leszek én is, épp úgy, mint a testvérem.